Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ma itt van velem Verka barátnőm, a frissítő némettől, aki szintén nagy Harry Potter rajongó, úgyhogy meghívtam egy kis beszélgetésre a mai epizódba. Sziasztok, kedves Harry Potter rajongó magyarul tanulók, és szia Verka! Na, figyelj, az első kérdésem az, vágjunk bele szerintem, hogy emlékszel rá, hogy mikor hallottál először a Harry Potterről? Igen, hát fúj, nagyon konkrétan nem, de általános iskolás voltam. Szerintem ilyen négy-ötödik osztály körül lehetett. Most nem tudom, mikor jöttek ki ezek a könyvek, de hogy akkor volt nagyon nagy divat ezeknek az olvasása, amikor én ilyen kisiskolás voltam. És akkor egy csomó osztálytársam olvasta, meg a nővérem is olvasta, és akkor utána én egy kicsit később kezdtem ebbe bele, mert én nem nagyon szerettem olvasni egyébként akkor még, de aztán rákaptam. Ja, nekem is ez volt, szerintem 10 éves voltam, vagy 11, mert én is ugye vártam a levelemet a Roxfordból. Magyarul ugye Roxford a Hogwarts, és ezt mindig nagyon szokták szeretni a magyarul tanulók, vagy hát érdekes nekik, hogy magyarul nagyon sok minden máshogy van, mert egy csomó másik nyelven csak átvették az angol szót, de magyarul nagyon, nagyon más. Úgyhogy vártam a levelemet a Roxfordból, és emlékszem, hogy amikor ö, meg akartam venni az első könyvet, és elmentem könyvesboltba, akkor nem is jól emlékeztem a címére, mert nekem is az egyik barátnőm már olvasta, és mesélt róla, és nekem is tetszett, és akkor gondoltam, hogy jó, én is megveszem a könyvet, és elolvasom, és emlékszem, hogy azt kérdeztem a könyvesboltba, hogy lehet-e kapni a bölcsek könyvét, nem a bölcsek kövét, mert nem jól emlékeztem a címére, de hát igen, annyira, nem tudom, annyira jó, hogy mi együtt nőttünk fel velük, ez annyira ilyen különleges élmény szerintem. Igen, ez szerintem is egy akkora plusz, meg az, hogy így rohadt sokat vártunk a következő könyvre, és akkor aztán megérkezett, és úristen, szóval ilyen nagyon-nagyon izgalmas időszak volt. Igen. Emlékszem, hogy egyszer karácsonyra kértem az egyik könyvet, és, és szerintem akkor volt először, hogy kerestem az ajándékaimat, hogy hol vannak eldugva otthon, és megtaláltam a könyvet, és már a felét elolvastam, mire megkaptam karácsonykor. Emlékszel még, hogy melyik könyv volt ez? Fú, szerintem nem tudom, talán a Főnix rendje, de nem vagyok benne biztos. Egyébként neked melyik a kedvenc könyved, vagy filmed? Nem tudom, hogy ugyanaz, vagy Nekem különbözik? a negyedik a kedvencem a tűzserlege, és az a vicces, hogy ez kb. Szerintem rajtam kívül senki nem szereti. Akit ismerek, mindenkinek kb. A harmadik a kedvenc, az Azkabani fogoly a kedvence. Az is jó, de nem tudom, én nekem a tűzserlege az nekem nagyon-nagyon a kedvencem a filmben is, meg a könyvben is. Ezek a kedvenceim. Ja, tényleg nehéz választani, nekem is nagyon sokáig a harmadik volt, az Azkabani fogoly volt a kedvencem, a könyvben biztosan, és utána pedig Úristen, de gáz rajongó vagyok. Melyik az a rész, ahol kicsit többet megtudunk a Pitonról? Piton az a Snape, Piton Az professzor, a félvérherceg, a nem? Nem arra félvérhercege. gondolsz? Igen, amikor ugye Harry belelát az emlékeibe, és Jaj, úristen, az sírás, nekem az teljes megsemmisülés. Igen, azt én is nagyon szeretem. igen, úgyhogy ha már itt tartunk, akkor el is mondom, hogy nekem mindig ő volt a kedvenc szereplőm, Perseus Piton, magyarul. Úristen, Perseus volt tényleg! Ez Mhm. most nagyon régen néztem magyarul, úgyhogy teljesen kiesett a fejemből, hogy Perseus volt. Nekem is ő a kedvencem egyébként. Igen, hát mi még ezt magyar szinkronnál néztük, ugye moziban is, meg videókazettán, aztán Ha, DVD-n. ha valaki tudja még, hogy ez micsoda. Igen, Ja, Istenem. igen, és hát magyar szinkronnal volt, aztán szerintem amikor már fogalmam sincs, talán 18-20 évesek voltunk, talán valami ilyesmi, akkor DVD-n is volt, és akkor át tudtunk váltani angolra. Én még lengyelül is megnéztem egyébként egyszer, nagyon vicces, Tényleg és azt spanyolul a... is. Nem az összeset, de néhány részt megnéztem spanyolul is, és baromi vicces, és tök jó így nyelveket tanulni egyébként, hogy megnézel egy filmet a célnyelveden,
amit már az anyanyelveden vagy angolul láttál egy csomószor, és tudod, hogy miről szól. Én németül elkezdtem, de annyira kínos volt, hogy a németek sajnos nem jók a szinkronizálásban, úgyhogy így nem bírtam, egyszerűen nem bírtam nézni. De De elhiszem, hogy vicces van az a lehet. nyelv, amikor ez jó. De jaj, nagyon béna volt, nem bírtam. Spanyolul vicces volt, lengyelül szerintem rohadt jó volt, én imádtam, és az örökre a kedvenc szavam lengyelül az, hogy smercsa zserci, hogy ezt miért tudom, azt nem tudom, de ez a halálfaló lengyelül nagyon fontos szó, ezt megjegyeztem. Tök jó. Van is egy ilyen oldal egyébként, be fogom linkelni nektek a leírásba, mert tudom, hogy a Harry Potter rajongók mindig nagyon szeretnék elolvasni a Harry Potter könyveket magyarul, vagy célnyelven, az mindig ott van a listán, de hát baromi nehéz anyanyelvieknek szóló könyvet olvasni, viszont ami alacsonyabb szinten is tök izgi lehet, hogy van egy ilyen, azt hiszem Wikifandom, remélem nem mondtam hülyességet, oldal, ahol a világ minden nyelvén ott vannak ezek az ilyen Harry Potter világ szavai fordítása, hogy mondjuk hogy van nem tudom, a Roxford más nyelveken, vagy De például jó, azt nem is a Dobby, tudtam. tudom, hogy Zgredek lengyelül, és hát ezek a tipikus Harry Potter világ szavak ott vannak. És lengyelül is más nevei vannak az emberek? Tehát, hogy mondjuk, hogy Piton, meg ezek? Nem, szerintem ő Snape. De hát, hogy egy-két dolog talán más lengyelül, de a nevekkel nem emlékszem, hogy lett volna különbség. De nagyon rég néztem lengyelül, hát nem tudom hány évvel ezelőtt, úgyhogy nem annyira emlékszem. Ö, de egyébként angolul szerintem hetente újra szoktam nézni, vagy hát mindig megy a háttérben a Harry Potter, vagy évente 4-szer biztos, hogy tartunk Harry Potter maratont a férjemmel. Neked is szereti a férjed? Tudjátok együtt nézni? Ó, persze, mi minden évben karácsony. Nekünk ez a karácsonyi hangolódás, csak ugye az a baj, hogy az első pár Harry Potter film az még ilyen nagyon karácsonyi hangolódás, ilyen cukiság, meg aztán ilyen nagyon-nagyon lehozósba megy át hát így szerintem így nagyjából az ötödik, hát így a negyedik rész végétől kezdve eléggé. Úgyhogy akkor már nem annyira a karácsonyi hangolódásról szól, de hát most nem fogjuk a felénél félbe hagyni, szóval nyilván végignézzük az egészet. De minden évben mi is végignézzük. Mi csak egyszer egy évben, de én szeretem azt, hogy egyszer egy évben nézzük meg, mert akkor mindig van mit várni. Hogy mondjuk így jön az ősz, akkor tudom, hogy jaj, de jó, akkor mindjárt tél, és akkor kezdjük a Harry Pottert, és így beüt a december, hát mondjuk nem nagyon szoktunk addig várni igazából. November végén elkezdjük végignézni őket. Annyira jó. És egyébként te megcsináltad a tesztet, hogy melyik házba tartozol? Gryffindor, Hugrabug, Hollóhát vagy Mordekár? Ezek a nevek magyarul. Nyilván megcsináltam, hát igazából csak így finoman mutatnám, hogy Uh. szerinted ezt 100% Mordekár. Angliában vettem ezt a bögrét, megláttam, én küldtem is neked róla hangüzit, hogy így rohadt drága volt, de egyszerűen így annyira megláttam, és így jó, hát ezt leszarom, akkor, hogyha az egy havi fizetésembe kerül, én ezt akkor is hazaviszem. Hát én Mardekár vagyok. Teljes mértékben ízig-vérig. És te? Jó kérdés, nem tudom, ezerszer megcsináltam a tesztet, mindig más jött ki, úgyhogy én eldöntöttem, hogy én Gryffindéles vagyok, nem érdekel. Új. Hát akkor nem tudom, hogy akarok-e veled tovább beszélgetni. Na jó, akkor befejeztük a podcastot. Következő kérdésem nagyon izgalmas, szerintem baromi kíváncsi vagyok, hogy mit fogsz válaszolni. Ha megmenthetnél egy karaktert, aki meghalt, ha valakit visszahozhatnál az életbe, ki lenne az? Hát Piton. Soroljak? Piton? Ja, akkor nem sorolok. Te vagy sorol. Nekem is ő, jó, akkor Egyértelmű. ez egy könnyű kérdés volt, mehetünk tovább. De nem tudom, azért bennem ott van a Sirius, mert szerintem az, ez annyira kegyetlen volt, hogy végre volt Harrynek családja, és akkor hát egy fél könyvig volt, nem, másfél könyvig volt családja, és utána elvették tőle, és akkor sem tudott vele együtt lakni, mert még menekült Ja, Sirius. menekült Sirius. Igen, egyébként most nyilván nem akarok ilyen nagyon pszichológiai
hogy mondjam, rétegekbe belemenni, de hogyha azt nézzük, hogy Harrynek ki lett volna jó, hogy visszahozzuk, akkor egyetértek, akkor tényleg a Sirius. Viszont, hogyha én kit akartam volna, hogy tovább legyen, akkor nyilván a Piton. Viszont, hogyha lehetünk önzők, akkor a Piton. Na, majd tudom én is. Nekem is ő az első gondolatom, de nagyon szomorú vagyok Dobby meg Sirius miatt. Igen, én Dumbledore miatt is amúgy, azért az is durva, hogy ő meghal. Jó, igen, az is szörnyű volt, de mindegy. Pitont hozzuk vissza. Piton, Ennyi. igen. És melyik a kedvenc varázsigéd? Huss és pöcc. Ezt szoktam így mondogatni magamnak. Öm, hát most, hogyha ezt úgy kérdezed, hogy mi az, ami így, ez így az első, ami eszembe jutott. Na, de ezt mondd De el a ami, többieknek, aki ezt nem látta magyar szinkronnal, az nem tudja, hogy ez melyik varázsige, és hogy miért ezt mondod. a Wingardium Leviosa. Uh-huh. Amikor így fölemelsz valamit, nem? Majd, hogy Aha, így, igen, ez a Wingardium Leviosa. Aha. És amit mondott a Várka, hogy hús és pöc, ez a mozdulat. Magyarul a könyvben, hogy hús és pöc. igen, huss és pöcc. Amit viszont amúgy tökre kipróbálnék magamon, hát jó, hát nem tudom, basszus, a patronus varázsige is amúgy nagyon izgi. Azt tuti, hogy kipróbálnám. Annyira kíváncsi vagyok, hogy nekem mi lenne a patronusom. Te tudod, hogy neked mi lenne? Vagy szerinted mi lenne a tiéd? Van erre is teszt amúgy. Ö, Majd csináld Ne! meg. Amúgy az én kedvenc varázsigém az az Expecto Patronum. Már gondolkoztam rajta, hogy csináltatok egy ilyen tetoválást. Még nem tudom hova. Egyébként van egy Harry Potteres tetoválásom, nem tudom, hogy meg tudom-e mutatni. Itt van. Hát Ez a kettő. szöveg, Ja, ez az hogy egy. Ja, a szöveg, igen. after all this time, always. Mindig sír. Ez az a Mindig pillanat a sírok. filmben, az a baj, hogy most mindjárt sírok, csak hogy belegondoltam. Tehát, hogy így egyszerűen engem ez annyira megérint ez a pillanat, hogy a Piton végig csak védte a Harryt, és szerette őt. Jézusom, mindjárt sírok. Inkább beszéljünk másról. Jó. Nekem is megvannak ezek a részek, ahol mindig sírok. Hiába láttam 15 milliószor, mindig sírok ezeken a megindító részeken. És még lenne egy olyan kérdésem, hogy melyik a kedvenc tantárgyad? Mi az, amit szívesen kipróbálnál? Én azt a bájital bájitaltan? Beállítatlan. Azt nagyon kipróbálnám, meg amit, jó, basszus, sajnos nem jut eszembe magyarul a neve, akit az Emma Thompson játszik, az ilyen jósnő, vagy mi, amit ő tart, az is izgi lehet. Az ilyen, szerintem az jóslástan, azt hiszem. Jóslástan. Aha. Ezt a Egyébként kettőt. nehéz emlékezni tényleg hirtelen ezekre a fordításokra, amikor már évek óta angolul nézed. Nekem is ott van a listámon a bájitaltan, mindenképpen. Itt nagyon szeretnék Pitonhoz járni órára, és engem az se zavarna, ha nem szeret. Ha gonosz lenne hozzám, én csak örülnék, hogy hozzám szólt. Én Mindig is imádnám. ilyen Kifejezetten fura hősszerelmes, lenne, hogyha kedves lenne hozzám. mindig ilyen hősszerelmes voltam. És ami még nagyon érdekes nekem, az átváltoztatástan, amit Minerva meg Galagony professzor tart. Ez a neve magyarul. Tényleg. Az is baromi érdekes. És engem a gyógynövénytan is nagyon érdekelne egyébként. Mi a neve? Bimba professzor szerintem magyarul. Igen. És az utolsó kérdésem pedig az, hogy voltál-e már valamilyen Harry Potter témájú helyen? Voltunk tavaly a férjemmel Skóciában, és ott ugye forgattak Harry Potter részeket, az Jézusom, hát az akkora ilyen katarzis volt. Nagyon-nagyon szép volt. Londonban is voltunk, de sajnos a Harry Potter világ, vagy nem tudom, milyenek a neve, Stúdió, Warner Bros. Stúdió. stúdió, oda nem tudtunk bejutni, mert hát ott jutott eszünkbe, hogy hát basszus, ezt valószínűleg előre kellett volna foglalni, de oda nagyon szeretnénk amúgy elmenni. De egyébként nekem már az nagyon megadta így a hangulatát, hogy így egész Anglia, meg Skócia, tehát az ilyen instant Harry Potter, az Mhm. egész. Nagyon irigy vagyok egyébként, de nagyon örülök nektek, hogy voltatok. Én is nagyon szeretnék menni, abszolút rajta van a listámon egy ilyen körút, ahol bejárjuk
Harry Potter helyszíneket. Én 3 helyen voltam egyébként. Én voltam a Warner Bros. Stúdióban, tavaly előtt voltam, és úristen, mennyit sírtam, annyira fantasztikus volt ott lenni. A másik pedig, ami azt még mindig nem hiszem el a mai napig, hogy eljutottam oda, Floridában a Universal Studios, és ott is nagyon sok része van ennek az élményparknak, ami csak Harry Potteres, és ott van az életnagyságú Roxford, amiben be tudsz sétálni, és van bent hullámvasút, meg be tudsz ülni a Roxford Expressre, be tudsz menni az Absolútra. Az Absolút az mi az angolul, mondjad? Nem. Diagon Alley. Az, igen. Igen, úgyhogy annyit sírtam, hogy nem tudom neked elmondani, mindenki rajtam röhögött, de olyan boldog voltam, hogy nem tudom elmondani. De ez az, ahol forgatták? Az HBO, vagy hát a Maxon volt egy ilyen műsor, amit teljesen rákaptam, ilyen Harry Potter tematikájú cukrászverseny. Én is néztem! És ez, úristen, az rohadt jó volt. Így Az a londoni teljesen stúdióban volt. Az a londoni stúdió, mert azt néztem, hogy elvileg az is egy olyan hely, ahova be lehet menni, tehát, és akkor ott forgatták konkrétan tényleg az eseményeket. Amúgy, úristen, hogyha azt nem láttátok, azt tökre ajánlom, úristen, nagyon-nagyon jó a sorozat. Nagyon cuki. Már csak azért is, mert ömlik a nyálad az édességektől. Olyanokat csinálnak, hogy én egyszerűen beszarok. Nagyon durva. Gyönyörű dolgokat alkottak, és a Weasley-krek a hostok, és nagyon cuki látni őket, olyan aranyosak. Nagyon. Ja. Jaj, és van még egy hely, azt mindenképp akartam mondani, szerintem, és azt akartam mondani, hogy az a kedvencem, de mindegyik a kedvencem, de teljesen ki voltam, hogy eljutottam Írországban a Moher sziklákhoz. Ott azt a Harry Potter és a Félvérherceg részben volt a filmben. Van egy rész, ahol Harry Dumbledore-ral Horcruxot keres, olyan nehéz kimondani ezt a szót, és akkor ott van az a sziklás. Azt nem is tudtam, hogy az Írországban van, de jó. Igen, úgyhogy az olyan gyönyörű volt, hogy nem hiszem el, hogy ilyen helyek léteznek. Na, hát nagyon örülök, hogy jöttél, és kicsit beszélgettünk a Harry Potterről. Nagyon gyorsan elment az idő, szerintem még 1000 éven keresztül tudnánk beszélgetni erről. Hogyha szeretnétek még epizódot a Harry Potterről, vagy valami konkrétumról a Harry Potter témán belül, akkor írjátok meg kommentben. Verka, neked meg nagyon köszönöm, hogy jöttél. Köszi a lehetőséget, nagyon jó volt nosztalgiázni egy kicsit. Köszi, hogy meghallgattatok minket. Sziasztok! Sziasztok! The Hungarian with Cici podcast is here to help you learn real Hungarian the way people actually speak. Join us on Patreon for everything you need to become a confident, independent learner. When you're ready for the transformation, I'll see you at patreon.com/Hungarian with Cici.